A vasárnapi szerencsi időközi választáson elszenvedett vereség ellenére történelmet írt az ellenzék, állítja Jakab Péter. A Jobbik elnöke szerint, ha 50 nap alatt erre volt képes az ellenzék, retteghet a Fidesz, hogy mire lesznek képesek 2022-ben. A stúdióban Jakab Péter. Jó estét, elnök úr! Rengeteg munkája volt, azt mondják, ebben a vereségben, ez egy furcsa helyzet. Hát attól függ, hogy honnan nézzük, hogyha mondjuk a 2019-es EP választást nézem, akkor ebben a választókörzetben, a Borsod 6-os választókörzetben a Fidesz 12%-ot vert az ellenzékre. Ezt a 12%-os különbséget most sikerült egy 50 napos nagy menetelésben 5%-ra csökkenteni. Tehát én azt mondom, hogy ha így folytatjuk, akkor másfél év múlva ez a körzet már a miénk lesz. A 2018-hoz méri, akkor nem ilyen jó a képlet. Nézze, ez is fura, mert hogy a 2018-as... Ne a tojást hasonlítsuk össze a libával, mert nem lesz jó. Ha a 2018-as részvételi adatot nézzük, ugye 66% ment el szavazni, ha ugyanezt a részvételt produkáltuk volna most is ezen az időközi választáson, akkor most is nyert volna az ellenzék. Mi úgy számoltunk egyébként, hogy 56%-os részvételig a Fidesz viszi ezt a körzetet, utána viszont már az ellenzék javára... Akkor mit rontottak el? Nézze, ugye egy nagyon nehéz terepről van szó, egy olyan körzetről, ami alapvetően a Fideszé szokott lenni, ezt szoktuk meg az elmúlt évtizedekben, és 50 napunk volt megszervezni ezt a kampányt, 50 napunk volt összerakni azt, hogy az ellenzék hatékonyan tudjon együtt dolgozni, mert sajtótájékoztatókat már tudunk jól közösen tartani, meg parlamenti performanszokat is, de itt azért egy 42 településes, aprófalvas választókörzetet kellett megdolgozni. A munka nem ment olyan jól, mint a sajtótájékoztató tartás? Primán ment a munka, hiszen végig tudtuk járni ezt a 42 települést. Hát akkor mire utalt az előbb? Hogy nagyon nehéz a terep. Arra utaltam, hogy ugye a Fidesz itt mindig óriási eredményeket szokott elérni, nekünk pedig annélkül, hogy mondjuk egy előválasztást le tudtunk volna vezényelni, ki kellett szaladni a pályára, és meg kellett küzdeni az oroszlánnal. Hogyha van egy előválasztás, akkor azt gondolom, hogy sokkal nagyobb aktivitást tudtunk volna produkálni. Ezt hiányoltak előbbi vendégeim, hogy miért nem volt előválasztás. 50 nap erre elég kellene, hogy legyen. 50 nap az maga a kampány. Egy előválasztást egészen más megszervezni Budapesten és egy aprófalvas körzetben. Nem volt még előválasztás ilyen körzetben, és nyilván, hogyha majd másfél év múlva lesz egy nagy megmérettetés, akkor ott meg tudjuk szervezni az előválasztást úgy, hogy az biztonságos legyen és hatékony legyen. Erre itt egész egyszerűen nem volt idő, de nagyon fontos, hogy a mozgósítás szempontjából legyen majd a jövőben előválasztás, hiszen ha ez nincs, akkor nyilván tapasztaltuk, hogy Bíró Lászlónak nem volt lehetősége szinte a saját programjáról beszélni, hiszen folyamatosan a fideszes média hazugságaival kellett törődni, és nyilván ez demoralizálja a választót is. Nem volt abban minden hazugság, sajnos. Nézze, ami igazság volt, ott bocsánatot kért Bíró László, jó keresztény emberhez illő módon, a többi pedig hazugság volt. Nyilván láttuk, hogy a Fidesz a teljes állami és önkormányzati rendszert magára gyűrte ebben a kampányban, tehát azért, ami egészen elképesztő volt, és most nem csak a krumpliról, mint fideszes valutáról kell szót ejteni, mert ezt megszoktuk, de az, hogy a 42 település polgármesteréből 38 konkrétan kampányolt a Fidesz mellett, és nem csak, hogy videókat mondtak fel, nem csak, hogy telefonon hívogatták a választókat, hogy kire kell szavazni, de hát én rengeteg utcafórumot tartottam ezen a választáson, és hát a polgármesterek sok esetben megtiszteltek bennünket a jelenlétükkel, de nem rám, meg nem Bíró Lászlóra voltak kíváncsiak, hanem a megjelentekre, nem egy esetben fényképezték a választókat, és nyilván a választók mondták, hogy hát lehet, hogy akkor most valamiféle negatív következményekkel kell kalkulálni. De ez így lesz 22-ben is valószínűleg, tehát ha most meg lehet győzni ezeket a polgármestereket, miért ne lehetne 2 év múlva? Ez nyilván akkor is így lesz, törekedni fognak rá, nekünk nem is a polgármesterekkel kell elsősorban foglalkozni, hanem a választókkal. Ezt pedig csak úgy lehet megtenni, ha az ellenzéki összefogás mellett, ez egy nagyon fontos tételmondat, hogy az ellenzéki összefogásnak alternatívája nincs, tehát ezt az utat tovább kell járni, de nem lehet megspórolni azt, hogy végig kell járni a vidék Magyarországát, minden egyes településre el kell jutnunk. A 250 lelkes Szent István Baksán, amikor fórumot tartottam, ott megjegyezték a helyiek, hogy hát Jakab úr, ez egy történelmi pillanat, mert pártelnök még nem járt soha ebben a faluban. Na hát ez egy hiba, amit korrigálni kell. Nem lehet olyan település Magyarországon, ahová ellenzéki politikus nem tud eljutni. El kell mennünk, bátorságot, még igazságot kell vinnünk az emberek számára, és el kell nekik mondani, hogy hát van élet a Fideszen túl is, sőt mondhatnám, hogy ott kezdődik az igazi élet. Ugye 106 egyéni jelöltre lesz szükség, plusz a pártelnökökre és pártvezetőkre, akik mondjuk adott esetben nem egyéni jelöltként
méretik majd meg magukat, hanem a pártjukkal. Ez azt jelenti, hogy jól számolom, nagyjából 30 település jut minden egyes jelöltre a 22-es kampányban. Ez nem tűnik megugorhatatlan feladatnak. Összesen ugye 3200 önkormányzat van Magyarországon, de hát van számtalan ellenzéki politikus. Az előválasztás arra is jó, hogy az aktivista hálózatot bővíteni tudjuk. Itt ebben a mostani időközi választásban az volt az egyik örömteli, hogy nagyon sok régi, már a politikából egyébként kiábrándult aktivistánk csatlakozott ismét ebbe a kampányba, és azt mondták, hogy küzdeni akarnak a kétharmad lebontása érdekében. Ez egy pozitív fejlemény, ami negatív, az még egyszer mondom azt, hogy egy 45%-os részvétel volt, és hát miközben azért sokan azt mondják, hogy Jakab úr, menjünk ki a Kossuth térre, én azt mondom, hogy nem a Kossuth téren fogjuk lebontani az Orbán rendszert, hanem a fejekben kell lebontani. Aki legyint, az vesztett. Ezen a választáson meg többen legyintettek, mint ahányan elmentek szavazni. Miért, vagy nem is, hogy lehet olyan a viszony a parlamenten belül, hogy büdös bunkózzák a képviselők egymást? Ugye tudja, mire gondolok, nyilván a Fidesz frakcióvezetőjének mondatára. Hát a Fidesz új értelmiségi holdudvarának úgy tűnik, hogy ez a kívánalom, ezzel lehet őket megszólítani. Talán jobb is, hogy azon az ülésen nem vettem részt. Én nem volt ott egyébként, mert ezt számon kérték a fideszesek önön. Igen, tehát ugye végig kampányoltunk egy nagyon nehéz időszakot, egy 50 napot, és akkor, amikor véget ér a küzdelem, akkor a csapatkapitány jó esetben nem levonul a csatatérre, hanem marad és rendezi a sorokat. Ezt kellett megtenni, most is Borsodból érkeztem. Nekünk az a feladatunk, hogy a vidéki harcostársaknak erőt tudjunk adni, azért mert ez egy jó eredmény, még egyszer mondom. Tehát nagyon nagy volt a tét, de nagyon kevés volt az idő, hogy le tudjuk bontani a kétharmadot, de még egyszer mondom, ha a tendenciát nézzük, akkor másfél év múlva itt nekünk fog állni az büdös bunkózás. Kitért egy kicsikét a dolog erről. Mit gondol erről? Hát ez Kocsis Mátét minősítő, hogy ő milyen jelzőket használ. Még egyszer mondom, az a keresztény konzervatív értékrend, amit ők elvileg képviselnek, az ilyenkor megmutatja önmagát. Álkeresztény. Ugye ő arra reagált, amit mondott, hogy krumpli király uralkodik Magyarországon. Hát mert ez az igazság. Tehát azt látjuk, hogy főleg ezen a vidéken, ahol most voltunk, ugye Borsodhatban, rengeteg szegény település van, rengeteg nyomorban tartott emberrel, és mint hogyha valamiféle szándékosságot vélene felfedezni az ember, hogy nem véletlenül tartják nyomorba a vidék Magyarországát azért, hogy aztán majd 4 évente akár egy szatyor száraz tésztával, vagy most éppen a Zsófi krumplival megvásárolják őket. Nagyon sokan persze nem hagyják magukat megvásárolni, de nyilván vannak olyanok is, akik azt mondják, hogy hát ma nagyon olcsó volt a krumpli, egyik szett kellett rajzolni. Hogy volt ez hogy kerül oda Zsófia neve a krumplira történet? Azt mondják, hogy ez a jobbikos aktivisták története igazából. Sok mindent osztogattak ott a fideszesek, tehát egészen elképesztő, talán Ongán láttuk, hogy már WC papír is előkerült, tehát ilyen szintre süllyedt a kormánypárt. Ez egy tükör. Ők krumplit osztogattak, és nyilván ugye voltak ilyen hajrá Zsófi matricák, tükröt tartottunk a fideszes rezsim elé, hogy bizony ők krumplival akarnak győzelmet aratni, és nem azzal, hogy jólétet, szabadságot és minőségi munkahelyeket teremtsenek, főleg a vidék Magyarországán, egy olyan körzetben, ahol aztán bődületesen nagy a mély szegénység. Nem, magának se lehet könnyű dolga. Itt van a Jobbik ceglédi elnöke. Hát amikor azt írja, hogy sose győznétek a cigányok nélkül, de hát ki honnan jött, úgy kapja a támogatást, az nem nagyon burkolt rasszizmus. Nem tudom, hogy mire Kon Zsófiáról írt ilyen módon, gyakorlatilag lecigányozva, hogy összes fideszes jelöltet. Ilyenkor mit tud tenni? Én nem látom azt, hogy itt Kon Zsófiát lecigányozták. Itt egy problémára viszont biztos, hogy felhívja a kommentelő. Ki honnan jött, úgy kapja a támogatást. Hát nyilván, hogyha valaki fideszes képviselő jelölt, ahogy a fideszes polgármesterek, vagy a magukat függetlennek hazudó polgármesterek is azért kampányolnak. Akkor hogy jönnek ehhez a cigányok, hanem a cigányokról szól ez a mondat? Hát, hogyha valaki járt a takta közben, akkor nagyon sok olyan roma telepen indultak meg azok a kis buszok, amelyek aztán lehet, hogy egy szoros mérkőzést el tudtak dönteni. Nekem is szokták mondani, hogy Péter, ezt nem lehet elegánsan megnyerni ezt a választást. Nektek is be kéne szállni a krumpliosztásban, nektek is meg kéne vásárolni a taktaköz népét. De hát ilyen mondatokra ez nem lesz elegáns, még a vereség sem lesz elegáns. Nézd, tehát a legfőbb különbség a Fidesz és a Jobbik, meg a Fidesz és az ellenzék között az, hogy a Fidesz tisztességtelen eszközökkel játszik, mi meg tisztességes eszközökkel, és hangsúlyozom, akármilyen aljas eszközt bevet a Fidesz, hogyha most ezen a választáson a szavazók 55%-a megmozdul, és nem csak a 45%-a, hanem plusz 55% megy el, akkor meg lehetett volna bőven ez a győzelem. Felhívja Horváth Gábort, hogy ez micsoda? Mert ezek szerint nem ismeri ezt a mondatot még. Nem ismerem, hát majd felhívom, megkérdezem, hogy mire gondolt a költő. Köszönöm, hogy eljött. Köszönöm szépen.